Sziasztok, én Tokugawa vagyok, és most egy olyan operációs rendszert hoztam számotokra a Linux zsákjából újból, amely gyakorlatilag arra hivatott, hogy a Windowsosokat átcsábítsa a Linux világába, és ehhez mindent meg is teremt számukra. Nem elég az, hogy kapnak start menüt, hanem minden tök ugyanúgy néz ki benne, mint a Windowsban. Na de kezdjük akkor a legelején, hogy miről is beszélek. Nem másról beszélek, ugye, mint a Zorin 9-es Core verziójáról, mert gyakorlatilag egy Linux Windows átéve. Ugyanis, hogyha megnyitjátok az itt is, ugyanúgy, mint Windowsban start menünek hívott történetet, akkor háromféle felület közül választhattok, méghozzá itt a Zorin Look Changer-ben, vagyis Windows 7, Windows XP és GNOME felület. A Windows 7 ugye egyértelmű, hogy Windows 7-es jelen pillanatban is látható tálcát ajánlja föl számotokra, illetve ugye elrendezést, vagyis kaptok ugyanúgy számítógépet, dokumentumokat, saját mappát, képeket, zenéket, stb. Elrendezést, ugyanúgy, mint egy Windows 7 esetében. Akkor itt a Windows XP, a Windows XP-t is lehet használni ugyanúgy, és gyakorlatilag akkor pedig a tárcátok átalakul Windows XP-vé, vagyis hogyha valaki szeretné leváltani a már kicsit öregecske rendszerét, egy újabbra viszont szeretné megtartani a mostani felületét minden buherálás nélkül, nos számára ez egy jó alternatíva, és akkor ő is ugyanúgy mindent ott ér el, mint ahogy a Windows XP-ben. Na de nézzük a következő felületet, amit most jelen pillanatban ugye nekem is vadászni kell, méghozzá itt a Changer-ben a GNOME, vagyis ha már a Windows-zal egy kicsit teli van a hócipőd, és szeretnéd, de nem teljesen kihasználni az Ubuntu-s, illetve Linux-os felületet, akkor számodra lett kitalálva a GNOME felület, vagyis a GNOME 2. Átvált, és gyakorlatilag onnantól kezdve betekintést kapsz abba, hogy milyen is lehet az Linuxon lévő történet, vagyis akkor már kicsit Linuxba hajlóan tudod használni a rendszeredet, és ugyanígy vannak helyek, illetve alkalmazások, stb. Na de térjünk vissza akkor egy kicsit még a Windows 7-es felülethez, hogy mutassak nektek valami mást is. Ugyanis nem elég, hogy a felületet megkapjátok, hanem gyakorlatilag ekte majdnem ugyanazokat, mint Windows alatt. Mégpedig nézzük, hogyha belementek abba, hogy játékok, akkor itt rögtön megkapjátok a játékok címszó alatt az aknakeresőt, amely már ismert lehet Windowsból, a Mahjongot, illetve többek között a Sudoku-t is. Persze természetesen ugyanúgy, mint a többi Linuxra, a Steam elérhető, és a Steamen keresztüli játékok. Na de mi van még itt? Megkapjátok grafikaként alapból a Gamepad, az egyik legeslegjobb képszerkesztőt, illetve a LibreOffice-nak a képkezelőjét, de van alapkép megjelenítő is, illetve szkennelési funkció is van benne, és az internetnél pedig alapból a Firefox szerepel, illetve a Thunderbird mint levelező kliens, már része a rendszernek, és a Zorin webbrowser is, mint olyan, már rögtön a tiétek. Ahogy láthatjátok, a Google Chrome-ot lehet rátelepíteni, sőt, hogyha torrentezni kívántok, mert mondjuk újabb disztribúciót szednétek le, vagy bármi más egyéb, de legális történetre használnátok, akkor van rá Qubit torrent kliens, de a transmission is a részét képzi a rendszernek, így innentől kezdve akár azt is tudjátok torrentezésre használni. Na most, a kellékekben megkaptok egy betűkészlet megjelenítőt, vagyis úgy állítjátok, ahogy akarjátok. Biztonsági mentést tudtok csinálni, mint egy Windows XP-ben, vagy Windows 7-ben, vagy Windows 8-ban, illetve kaptok még számológépet, ami megint csak alap, szövegszerkesztőt alapból, és minden más egyebet, és persze irodai csomaggal is el vagytok látva, ami nem más, mint ugye itt is a LibreOffice csomag, amely tökéletesen ingyenesen elérhető. Na de mi történik akkor, amikor mi már ezzel nem elégszünk meg, és elegünk van belőle? Szeretnénk egy kicsit mókolni.
Még Windows alatt ugye nekünk mindenféleképpen be kell állítanunk az interneten valami oldalra, hogy hello, én leszedek most ilyen, meg olyan, meg amolyan témát, és akkor berakom, és hajrá, vagy működik, vagy nem, vagy meghalassza a rendszerem, vagy nem, sajnos tapasztaltam nem egy ilyet. Ahhoz képest itt a rendszer már alapból számunkra biztosítja ezt. Ugyanis, ugye jelen pillanatban van ez a Zorin Blue, és mielőtt tovább mennék, akkor meg is mutatom számotokra, ugyanis van még egy kis történet, amivel lehet felületet állítgatni alapból. Ez a Zorin Light, amelyet láthattok, de van a Zorin Blue, amikor így néz ki a történet, és van a Zorin Dark, amikor pedig szinte sötét minden. Na most ezt kis kitérő leszámítva, szóval kaphatjátok ezt a Zorin Blue, Darkot, Lightot. Nekem nem ez keltette fel a figyelmem, nekem jelen pillanatban ami nagyon tetszik, az ez. Hups! Összement, de jó, de jól néz ki, de még ez sem az igazi. Smoked. Ups. És ugye lehet minden más egyebet is állítgatni, úgyhogy én rátok is bíznám itt a nagy állítgatásban, hogy gyakorlatilag mit állítotok be és hogyan, ugyanis ez mind számotokra elérhető, és hogy ne kelljen mindent nekem bemutatgatni, ezért hagyom is, hogy ti ezt felfedezhessétek, és lépjünk tovább. Na most, amikor ott vagyunk, hogy tálca című történet, ezt fogjuk és bemegyünk oda, hogy vezérlőközpont, vagy vezérlőpult, ugye, Windowsosoknak. Nos, itt is el lehet mindenféle szépet és jót érni, ugyanúgy színek beállítását, a driverek frissítése ugyanúgy történik, mint Ubuntu alatt, úgyhogy aki netán Ubuntu-ról jönne át, vagy az Ubuntu-t már látta működés közben, nos, számára nem fogunk semmi újdonságot mutatni, ugyanis azért ez is az Ubuntu-ra építkező oprendszer, csak annyi, hogy végletekig át lett alakítva, hogy ténylegesen mindenben a Windowsosok kényében, kedvében járjon. Na de akkor nézzük is, hogy amit én akartam számotokra mutatni, az hogyan is kell, ugyanis még én is ugye itt egy kicsit ismerkedem a rendszerre. Igen, meg is van a jó öreg saját gép. Nos, itt is láthatjátok, millió egyfajta változat van, vagyis ajánlom számotokra végigpróbálgatni, és amelyik nektek bejön, azt használni. Én ezt állítottam be magamnak, illetve ami pedig az áttetszőséget adja egy picit, mint egy aero felület, az a BV választási lehetőség, és gyakorlatilag akkor én fogom is, ugye most egy picit eltűnik, és most valamiért nem sikerült létrehoznom, úgyhogy még egyszer megpróbáljuk. Úgy néz ki, hogy ő is szórakozik egy picit. Hát gyerekek, igen, itt is vannak azért történetek természetesen, és lehet válogatni ugye, hogy mit is teszünk. De akkor rátok bízom, hogy hogyan is fogjátok ezt végrehajtani, ugyanis nekem már sikerült. Mert ha most én itt rákattintok, akkor újraindul, és tadám, dadám, dadám, új felületem lett. Nos, ajánlom neked is figyelmedbe a Zorin 9 Core verzióját, amelynek természetesen letöltési linkjét berakom a leírásba, és még én a negyedét sem mutattam meg annak, hogy miben hasonlatos a Windowshoz, úgyhogy egy próbát megér, próbáld ki, nézz utána, szerezd meg, tedd rá kezed, és szedd szét. Minden tök ingyenesen a tiéd. Köszi, hogy megnézted ezt a videót, remélem hasznos volt számodra, ha igen, akkor tudod, lájkold, ha nem, akkor nyomj egy diszlájkot és magyarázd el, hogy miért volt számodra haszontalan, avagy tök fölösleges időpazarlás ez a videó. Nos, köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot, hello!